közkívánatra. Ismételten egy picit Little Inferno-zni fogok. Mint láthatjátok, ezen a mentésen már rengeteg játékom van, már bőven végig is van vele víve. Azt mondjuk el kell árulnom, hogy ténylegesen nem 25 órát játszottam vele, ugyanis nemrégiben elkezdtem kísérletezgetni, úgyhogy föl tudom gyorsítani a játékot, hogy ne kelljen annyit várni, mert a későbbiekben, itt a vége fele, mert már igencsak sokat kell várni egy-egy cuccra, van olyan, ami azt hiszem 5 percet. És hogy ezt ne kelljen ténylegesen végigvárni, ezért használok egy programot. Mielőtt megkérdezik, mert biztos pár megfogják, a Cheat Engine nevezetű program. Ez egy ilyen casual playereknek single player játékokba bele lehet nyúlkálni, többek között a sebességet is lehet állítani. Úgyhogy azt most meg is teszem, hogy fölgyorsítom a játékot. Szerencsére a hang nem gyorsul föl, így ebből adódóan az nem csúszik el. Viszont maga a játék az viszont fölgyorsul. Abban nem vagyok teljesen biztos, hogy hol tartottam legutolsó alkalommal. Azt hiszem ez az oldal volt meg, és ez az oldal még nem, úgyhogy akkor igazából be is mutatnám szépen egyesével a különböző dolgokat. Bár lehet, hogy a bemutatáshoz nem kéne ennyire fölgyorsítani. Lejjebb is veszem, mondjuk kétszeres sebességre, mert ugye az égés is gyorsabb ilyenkor. Van ez a kutya, ami így üvölt. Van egy öreg néni, amiből molylepjék szállnak ki. Borzalmas titkok, ami szintén csak egy könyv. Van lámpa? Ami, mint láthatjuk, semmit nem csinál. Ez viszont vicces. Mindig egyel kisebb jön ki belőle. És ugye az is meggyullad, és szintén egyel kisebb. Kép, ami szintén semmit nem csinál. És szavak, amik szintén semmit nem csinálnak. Úgyhogy, hát dobáljuk a tűzre, úgy random. Na most ezek után van Luffy. Még egy éneklő dolog. Blablabla, sok minden. Igen, még így is elég sokat kell, láthatjátok, várni rájuk. Most ezt normális sebességgel, még egy 5 órás videóba se férne bele minden kb. Na jó, 5 órásba talán, de nem szándékszem ezt annyi ideig húzni. Ezt most csak így egy-két rész erejéig szándékszom még húzni. Mert tényleg úgy érzem, hogy azért egy idő után ez egy kimeríthető dolog ez a játék. Aha. Ezek a lufik, ezek így beállnak egy magasságra. Hopsz, azt ott ügyesen őzéltem. És egy gyújtsuk meg. Aha. Oké, ez simán kipukkan. Ez viszont jó, ez is így énekel. Csak más hangon. Kombókból már itt az elején elég jól állok igazából. Itt a vége fele itt még csomó nincs meg. Szóval még nem voltam, de majd nem tartottam. Hát poroltó, ez igazából ki lehet találni, hogy mit csinál. Fölrobban és eloltja a körülötti lévő tüzet. Madárjesztő. Kapunk madárhangot. Ez a fura pókszerű valami fölrobban és virágok jönnek ki belőle. Hát logikus, nem? Hát nem, ez pedig robban. Yeah. Ja, és beszín, igen, ez azért vicces, mert utána egy villogó színű lesz a tűz. És van egy ilyen valami, ami villangót ereszt ki. Oké. Okay. Oké. Okay. Elég sok jeges dolog van amúgy a későbbiekben, hogy néztem. Ezt már nem tudom megvenni, igen. Szóval elég sok jeges dolog van a későbbiekben. Nem tudom, hogy miért jó, mert igazából annyira szerintem nem viccesek a jeges dolgok, ember bizonyos szintig igen, de az még hamarabb kimerül, mint a tüzes. Ez egy bajusz. Egy óriás bajusz. És semmit nem csinál, csak bajusz. Szóval értitek, bajusz. Bubble hug. És buborékok jönnek, amiket ki lehet bukkantani. Ó. Coin van bennük. Kemény egy coin van bennük a buborékokban. Szóval, és hát az sem mindegyikben. Van egy ilyen fura, izé, csapdaszerű valamink, ami
ahogy próbálgattam, nem igazán csapódik össze, ha ráraksz valamit, csak ha meggyújtasz. És... ó, ez tök jó hangot ad. Közben szépen elhamvad. Igen, mint említettem, jó sok tüzes cucc van. Többek közt az is. Ez meg kilő valamiket, nem? Igen. Nagyon szép kis kapszákat. Felhő, ami szintén jeges. És így ki lehet bukkasztani idézőjelbe. És addig megrendelem itt a következő oldalról a dolgokat. Hú, ez vicces, az ellenszfűrész. Meg üveg dolgok is elég sok van, amit szintén nem értek, mert azok nem is tudnak égni. Hát ebben a játékban olyan dolgok is tudnak égni, amik nem tudnak égni, például tégla, meg műanyag, meg ilyenek, viszont az üveg itt sem tud égni, szóval az tényleg nem ég. Ez meg robban és ilyen vizék jön neki. Na, ez az egyik legdrágább már. Ez a creepy hang lejátszása után is szépen szétborlasz mindent maga körül. Ez pedig egy ilyen fura mindenes labda együtt. Ezek pedig üvegkártya lapok. Nem tudom, ezt még kellett belerakni a játékba. Szóval ilyeneknek nem látom túl sok értelmét. Szét tud törni, király, de... ez egy égetős játék. Na mindegy, itt a legkirályabb dolog. Egy lángszúrós, fűrészes, brutál metál valami. Most mondjátok, hogy nem menő. Fűrészeink még szét van. Ó, lejött. Ez is amúgy üvegszobor. Ez meg egy kéz. Ami elég. Értitek? Én sem. Oké. Hú, ez nagyon jó, ez a fa. Vannak amúgy itten érdekes dolgok még. Még egy jeges valami szintem tudunk megrendelni egyelőre. Szépen arrébb. És igen, láthatjátok, még kétszeres sebesség mellett is várni kell, nem is keveset. És addig ölünk és nézzük, ahogy visszaszámol. Iszki, nem? Ti akartátok, úgyhogy most egy szavatok nem lehet jó. Még direkt fel is gyorsítottam, hogy annyit ne kelljen várni. Nos, itt egy üveg, ami... ez valami spray. Igen. És nem lehet felgyűjteni, amit kifúj. De itt tég egy ideig. Hú, ez nagyon jó. Ja, hogy ezekre kattintani kell, nem égetni őket. Csak fölgyorsítva ugye nehezebb. Ez egy nagyon-nagyon régi Nintendo-s játék, ez a Duck Hunt. Elég híres volt. Ez meg egy borofa, ami mindent szétszed. Elég érdekes. Úgy mindent szétszed. Szóval mondjuk ide rakok egy ilyet, és szétszedi. Nem igazán értem, hogy ez mi és hogy, de értitek. Na mindegy, erről ennyit. Jöjjön egy ilyen, ami... ó, cigaretta ez az. Kicsit antipromozza a cigarettát, ilyen hullatozó, köhögő hang. Háttérbe táska. És, oh my god, papírlapok. Oké. És, na vajon mit csinál egy nagy bomba? Csak nem nagyot robban. Na. Az mi? Oh. Már éppen mondani akartam, hogy pici, aztán még jött sok apró robbanás. Nos, jeges cucc, ilyen cucc, ilyen cucc, ilyen cucc, és ilyen cucc. Ha ezeknek már nagyon hosszú várakozás ideje. És az utolsó oldal. Az a vicces amúgy, hogy összesen egyszerre csak 999 pénz lehet nálad. És hát az hamar el lehet költeni, pláne ha drága cuccokat akar az ember fölhalmozni. Nos, akkor nézzük addig a... Ez tök király. Ezek a... virtuális cuccok nagyon királyok. Hirdetések! Ez nagyon jó, ezt tetszik, ezt szeretem. Ez egy... aha, oké. Addig rendelek onnan az elejéről cuccokat. Ó, a pókot is meggyújtja ez a fura lézerkéz. Ez csak szimplán jeges bomba, azt hiszem, ha jól emlékszem. Ezek meg hangjegyek, de ezek sajnos nem adnak ki hangot. Úgy emlékszem legalábbis. Igen, nem adnak ki.
szimplán felrobbannak. Ez igen, földgömb. Ó, ez a lézer, ez félbe tudja vágni, király. Azt hittem fölgyújtja, de nem. Lehet, hogy ez az üveget is félbe tudja amúgy vágni. Jó, csak van. Na, a kéz is elég lesz most már. Kézből is elég lesz most már. Yeah, valami bizony izomerősítő. Ezek hurkák? Hurkák, injekciós tűk és bogarak. Oké. Okay. Azt hiszem ez az, amit nem kéne firtatni. Yeah, monster track. Aha, ez ahogy nézem hajt. Aztán gondolom ez is felrobban. Hú, még szaltózgat is. Nem robban, hogyhogy. Hangszóró, addig rendeljünk, mert az sok idő lesz. Ez az úgy oldal, igen, itt tartottam. Hú, még egy éneklő. Annyira szeretem ezeket az éneklőket. Mini Pluto volt, már pont nem fér el. Fagyasszunk. Igen, szóval mint mondtam, tényleg elég sok van, és tényleg nem tudom, hogy miért. Ó, oh, gyulladj meg. Ez már csak, ez már izé, ez már nem tud meggyulladni. Nos, ez az egyik legdrágább item szintén. Ezt elkezdjük, akkor így... igen, látjátok, érdekes. Ez ha a karaktereket rakunk, akkor azt így szétolvasztja. Ezt ugye meg is mutatom valahogy. Szóval, hogy veszünk egy ilyet, meg mondjuk ezt. Ezekkel nagyon majd megvárom még ilyen. Hú, ez király, föl lehet rakni erre. És mondjátok, hogy nem néz ki nagyon menőn. Na, hangszóró, te mit csinálsz? Ó, le is ütötte a szöveget. Meglepő, vajon mit csinált volna a hangszóró. És csak föl is robban. Rádió. Lol. Oké. Okay. Saját promóját gyorsan. Benyomja. Ez... Szerintem nem akarom tudni, hogy mi ez. Uá, fúj, égesük gyorsan el. Fúj, pillangók. Ez olyan furán nézett ki, olyan bizarr. Éneklő cucc! Annyira jók ezek az éneklő valamik. Nagyon bírom őket. Ilyen kell nekem itthonra, ami így gomnyomásra ugyanígy énekel. Na, jöhetsz mini Pluto. Ez még mindig nem jött meg, nagyon begyorsítjuk. Szóval, hogy azt hiszem, hogyha van itt egy karakter, meg egy ilyen, akkor azt elhamvasz, így el, aha. Így elrohasztja. Nagyon gusztusos, mi? Nyomi. Szóval, hogy ezt nem felgyújtja, hanem így elrasztja. Na, nézzük a rakétát. Jaj, de aranyosok ott már vannak benne. Lol. Okay. Na, és visszadobta a pénzt, mint így leesett. Hú, ez gondolom szintén ilyen gravitációs mezővel rendelkezik. Gyorsan beadunk valamiket, például ilyen leveleket, mert ezek tök királyok. Igen. Aha. Ja, és ez is fagyaszt. Ez egy gravitációs mezővel rendelkezik, és még fagyaszt is. Miért fagyaszt minden ebben a játék? Olyanok is, amiknek nem kéne. Egyet próbálom meggyújtani, és nem lehet, hogy fene essen beléd. Ah, gyújtok meg, akkor robbantjuk szét azt. Ó, és így nem jöttek ki a reklámok. Nem baj, ebből kijönnek. Nézzétek! Ez az, szeretem az internetet. Oké, okay, szóval, fura, karos srác. Lol. Ennek azt hiszem kiszállt a lelke. Maybe. Addig rendelgessünk. Hú, ez is nagyon király. Az a felhő, majd meglátjátok. Na, meddig megy még a zene. Vonat, bizé, kereszteződés tábla.
Ajaj. Azt hiszem. Na, mindjárt beszágód így a képbe oldalról a valami? Nem. Á, nem, csak közel el. Elsuhan. Ezek nem tudom. Milyen fura fogaskerekes bizék. Gyöcsök fel őket együtt. Wow. Fura hangot adnak és felrobbannak. Hát nem mindenki ezt várta tőlük. Jó, nem mer én se. Na ez olyan mit csinál? Na ez is fogyaszt. Ez az északi sarkijelző izé. Mikulás cuccos. Ami Magyarországon nincs is, de Amerikában az van. Mert nálunk Jézuska van, legalábbis legtöbbször. Nos, szintén egy... Ja, ez igen, ez így ide hívja a pókokat. Még több pók ez az. Ja, és adott két ilyet. Még kellene is fog, mert ezeket majd fel akarom gyorsítani, a nagyokat. Egy gyár. Lol. Földgyújtható emberkéket lő ki, amik mennek előre. Hát nem mindegy, ez nem logikus. És... Hú, ez az egyik kedvencem, ez a felhő, ez nagyon király, de... Most inkább egy ilyen vészen mini napot veszünk, meg ezt a könyvet így lerakjuk, és megnézzük, mit csinál. Aha, esik és virágok. Ez is elolt minden, de ez legalább nem fagyaszt. Utána legalább könnyebb meg lehet gyújtani. És most jön ez nagyon király. Nézzétek meg így, esnek ki belőle a izék. Számok. Ez az internet. Körülbelül, hogy nem tudom milyen néven fut, de... Igen, internet felhő néven fut. Számokat, azokat meg lehet gyújtani, tök jó. És ha magát a felhőt meggyújtom... Hú, de rég hallottam ezt a hangot. Igen, gondolom a nézőim nagy része nem is tudja, hogy mi ez a hang. Ez a régi internetnek a kapcsolódási hangja, mert akkor még egy külön routeren keresztül minden alkalommal fel kellett szép lassan kapcsolódni a internet. Ez meg a gravitációt irányát változtatja attól függően, hogy merre rakod a nyilat. Szóval ugye láthatjátok, hogy a dolgok úgy arra mennek, amerre a nyilat rakom. Ez is vicces, de mi történik, ha meggyújtom? Arra már nem emlékszem. Na. Semmi? Még így is működik? Ja, ahogy nézem. Oké. Nos, igazából mi van hátra? Két internet, hát vegyünk dolgokat. Random cuccost. Nincs több money. Akkor most ezeket szépen begyorsítom. Így. Ez nagyon dizájnos. Az éneklő cucc kell, mert éneklő cucc mindig kell. Egy internetfelhő is, és akkor jöhet a játék legdrágább eleme, egy mini nap. Szerintem mindenki el tudja, vagy kitalálja, hogy mit fog csinálni. Ó, még izét is kaptam érte. Minden beszippant és mindent fölgyújt. Király! Ki gondolta volna? Yeah! Pénz, még egyet. Mimor. Azt hiszem volt olyan ecsi is, hogy a bolygókat kellett összekombozni. Én azt már megcsináltam, úgyhogy... Az no para. Yeah, és tudom mozgatni a napot. Hú, és felrobbant. Mondjuk királyabb lett volna, hogyha izé... Először így össze, hogy mint az igazi bolygók is, amikor meghalnak, vagy összeroppannak, és úgy... felrobbannak. Vagy pedig összeroppannak, és fekete lyuk lesz belőlük a nagyobbakból. Mindegy. Szóval az egyik, hogy... Királyabb lett volna szerintem, ha összeroppan is úgy robban föl. De mindegy, azért is se rossz. Most vegyünk még értelmetlen cuccokat, mondjuk bolygókat. Volt még valahol egy bolygó, nem? Van itt az elején három volt, mondjuk azt az achievementet, igen, volt. Azt az achievementet én már megcsináltam, hogy azokat össze kell kombózni, de... De volt. És mi van? Hogyha a napot és azt a szívecskés ventilátort kombozom. Mert ugye a nap az milyen tüzes maga, akkor a szívecskés ventilátor meg beszippantja a tüzet.
Persze elengedem a szívecskés ventilátort, beszippantja a nap, az egyértelmű. De hogyha nem engedem el, hanem fogom. Nos, hát először is rakjuk fel mindent. Ó, nem azzal kellett volna kezdeni, mert mindent meg fog fogyasztani. Szóval, ha most fogom és ezt ide rakom, akkor szívja el a naptüzét, vagy az a másoknak a tüze? Nem, de a naptüzét is szívja. Király. Amíg túl nem hevül, aztán ez is fel nem robban. Ajaj, a nap mindjárt robban. Úúúú, de király. Még egyszer. Tényleg, és vajon a gravitáció az melyikre hat ilyenkor? Erre vagy erre? Szóval lerakom a napot, és lerakom ezt erre. Akkor igen, akkor a napnak van erősebb gravitációja. Nem ennek, a szimplán beszippantja. Gimme money. Oké. Okay. Ne! Azt akartam, hogy az emberkék kijöjjenek belőle. Úgy királyabb lett volna. Olaj, ha jó. Ez gyorsan felrobbant. Na, azt takoljunk egy kicsit dolgokat, mert miért nálam mondjuk ilyen tűzi játékokat. Yeah. Rakjunk egymásba sok-sok értelmetlen cuccot, király. Jó gyorsan fogy ez a íze is. Ugye volt 99, mert az a max. És úgyis, hogy föl van gyorsítva azért pár hosszú dolgot, azt hozzá csináltam. Na mindegy, tűzijátékozzunk. Építjünk valami menő formát belőle. Még három alapon. És fejjel lefelé. És ezt meg így. Ez eloltódhatna itten, mert ide is akarok egyet rakni. Ide is rakunk egyet, ezzel fogjuk meggyújtani. Ez kilövi oda. És ez pedig mondjuk így, itt oldalt. Hú, ez aztán nagyon menő. Te király. Oké, ez király. Még valamit. Miket pakoljunk együtt? Mi az, ami jól néz ki? Sok ilyet. Ezek így kilövelik a cuccokat. Az király. Okay. És hát akkor most megvárjuk, mert ezekre nem akarom elszórni az összes ilyenemet. Szerencsére föl van gyorsítva. Tehát így is lassú. Nézzünk kombókat. Igen, itt a legvégén vannak a háromat, össze kell kombózni. Combo. Writer blocks. Stab drop and roll combo. Colorful flame. Ezeket nagyjából vágom, de most igazából annyira nincs kedvem elkezdeni kombókat gyűjtögetni, mert teljesen fölösleges, meg ki van oldva az összes rész. Na most akkor ezekből építsünk valamit. Aha. Közben rájöttem úgy, hogy lehet egymás elé rakni dolgokat. Hogyha kiszeded, és átviszed a patkán, de még nem viszed magasabbra, akkor elé rakja. És akkor így lehet előttük mozgatni, viszont ha egyszer túlviszed, akkor már nem lehet visszarakni. A fogantyúkkal így kell építeni, mert így király. Ops. Na, meg lesz. I can do it. Ne. Ah, gyorsan. Hú, micsoda profi behúzás volt. Ilyet se láttatok még mi. Ez is így. Nem tudom, ezt miért építem így, de... Miért ne? Szóval, hogy ebben a játékban nem az a kérdés, hogy miért, hanem az, hogy miért ne. Így csúcsuk meg. Oh my god. Lol. Oké, ekkora tüzet se láttam még ebben a játékban. Konkrétan az egész képernyő fehér volt. Király.
rendeljünk drága cuccokat és gyújtsuk meg őket. Ezért... király ez a játék. Ó! Pont ma jött ki a hír, hogy a Pentvale Zombies 2 nem sokára jön, és csak iOS-re, úgyhogy a jó édes nénikőjüket finoman szólva. Free to play lesz, és csak iPhone, iPad meg iOS rendszerre jön ki. Szerint, hogy én ezen nagyon megdöbbentem, mert hát ugye a elsődleges platform az a PC volt, a másodlagos meg az Android. Harmadlagos platform volt eddig a iOS, és most nem az, hogy az az elsődleges, de az az egyetlen. Ez nekem olyan fura. Na mindegy, szerintem ezt a későbbiekbe fölül fogják bírálni, mert különben hát zombi módjára a kedves rajongók is megtámadják a szerkesztőséget, ugyanis Amerikában nagyon szépen majmol van ez az iOS, viszont mindenhol máshol pedig nem. Szóval hogy Európában, de Ázsiában, meg ilyen helyeken pláne ott az iOS az egyszerűen nincs. Kevés nagyon. Még Európában elő-elő fordul, de... szóval, hogy sokkal több embernek van Európában Androidja, mint iPhone-ja, vagy valamilyen iOS rendszerűje dolga, mint hogy Androidos. És meg is tudom érteni, én is személy szerint Android párti vagyok. Ha választhatnék, akkor is Androidot választani. És nem csak azért, mert Magyarországon egy átlagembernek megfizethetetlen az az ára, amit pofátlanul elkérnek egy bármilyen Apple termékért. Nos. Villanykörték. Maci. Enyhén beteg és ijesztő medve. Ha. Nem tudom, annak mi értelme van, de... vegyünk egy kardot. Maci. Meg ilyen gilisztus. Wow, ez injekciós tűk. Oké. És robbantsuk fel. Igen, ezzel takarítottam az előtt. Mondjuk effektív, viszonylag olcsó, gyorsan ki lehet hozni, és elég jól eltakarít mindent. Megvan, mit akarok. Építek egy nagyon nagy tüzet téglákból, mert azok égnek a leghosszabb ideig, és nagy lánkkal. És fogom. Kard. Fakard és egy újság. Szóval, ti menjetek innen, még ne gyújtsátok meg a tégláim. Vigyni. Építsünk. Ó, ez ide pont nem fér be, ez így pont be kéne férni, nem? Fér be? Előbb benn volt, csak nagyon okosan kihúztam, na. Nem teljesen vízszintesen kell. Szóval meg kéne találnom a súlypontját. És teljesen vízszintesen próbálni, mert csak úgy fog beférni. Mert a pont ki van mérve, ugye akkor nem lehet már forgatni. Csak teljesen... na, megpróbálom a szélét fölhúzni. Fenegye meg lesz, csak azért is megcsinálom. Nincs olyan, hogy nem. Csajtam, franc, igyon már meg. Pedig így le kéne menni. Előbb már benn volt, azt nem értem. Na mindegy, akkor építsük. Mondjuk, és így elfér kettő? Na. Oké, megvan. Király. Ja, és ide megint nem fogom tudni berakni. Hogy de na, most sikerült. Tök hamar. Nem, még nem azt akarom húzni. Rendeljünk még téglát, ez kevés. Give me more tégla. Na, most? Majdnem, na. Egy szép, király. Ennyi, csak akarni kell is megvan. Oké, ennyi mondjuk elég lesz. Szerencsére föl van gyorsítva, így nem fog annyi ideig égni, de amúgy ez percekig égne. Mert tégla az baromi sok ideig ég ebben a játékban. Ne, még nem meggyűjteni akartam. Na mindegy. Igazából most meg lehet gyűjteni, ennyi tégla elég lesz. Na is nézzük. Viszont akkor én az egész alját meggyűjtöm. Ez is szép nagy tűz lesz, már előre látom. Ja. Tök jóval meg van csinálva, hogy igazi életben is szépen morzsolódik össze a
különböző dolgok. Persze a tégla nem, de mondjuk a fa az ugyanígy morzsolódik össze a tűz alatt, megrogy. Az nagyon jól meg lett csinálva. Nem véletlen, hogy díjra is jelölték ezt a játékot. Tényleg szép nagy tűz. És ez most ugye kétszeres gyorsítás, ergo gondoljátok el, hogy alapból baromi hosszú ideig égne. Úgyhogy dobjunk be egy bombát. Boom. Takarítás, mesterfokon. Takarítás Little Inferno módon. Akadjunk robbanó hordókat, mert az egy másodperc alatt fel fog robbanni az egész. De nem érdekel, fel akarom robbantani. Majd meg pók. És ez már nem is pók, ez már ilyen fura, szárnyas valami izé. Ez már messze áll a póktól. Na, gyertek meg hordók. Gyorsan, gyorsan, gyertek meg! Na, megjöttetek már? Nem jöttetek még, miért nem jöttetek meg? Nagy hiba. Okay. Szóval, hordók. Ezek ugye elszínezik a tüzet. Emberemnek nem lesz semmi értelme, most nincs semmi éghető anyag. Ami lehet, hogy baj. Ha kéne rakni éghető anyagot is, mondjuk téglát. Olyan rég használtam már téglát, nem? Mert valószínűleg a robbanás azokat el fogja pusztítani, de hát ha nem alapon, meg kell próbálni. Tényleg tudok kintre is rakni a képernyőn kívül? Őre. Erről ennyit. Téglák, téglák, téglák. És ha meggyullad színesen, akkor színesen is ég végig, vagy az egy idő után elmúlik a színesség? Ez jó kérdés. Ha színes tűzzel gyullad meg, akkor igen, elmúlik a színesség egy idő után. Oké, ahogy nézem, a robbanó hordok ütéstől is tudnak robbanni. Ez a vonatos király. Meg az a level. Most mondjátok, hogy az a level nem király. Addig táplálom a tüzet, aminek nem tudom mi értelme, mert aztán a végén itt fogok szentségelni, miért nem áll el. Egy téglát meghagyok, hogy majd tudjak. Az tüzet kiirtani. Ne, meggyulladt, meggyulladt, ne, osd el, osd el, fene, egye meg. Na mindegy, akkor most gyorsan így összepúrtuk a tüzet. Összepúrtuk a tüzet, ezt szépen megmondtam. E-mail, levél, még levél, levél, oh my god. Tisztára úgy érzem magam, mintha interneteznék adblock nélkül. Tábla, ez is amúgy király. Ó, el tud dölni. Eltölt. Na, előbb sikerült megállítani, úgyhogy nem lehetetlen. Szépen lenki magad, úgy. És most leteszlek. De ne. Ó, király. Na. Lol. És a fém is meg tud gyulladni. Hát igen, ezért szeretjük ezt a játékot. Fémtábla is el tud égni benne. Realisztikus. Már megvan az az acsi, hogy ezt a hármat kombináljam össze, de olyan jól hangzanak, úgyhogy muszáj vagyok megtenni. Még egyszer. Kénytelen vagyok, nem tudok ellenállni a kísértésnek. Tök jól néz neki. Nekem kell egy ilyen, én akarok egy ilyet. Mama, vedd meg nekem a fura éneklő fa, izét. Burn. Lol. Nem, mert kicsit kaotikusan hangzik, hogy így egyszerre mind a három szól, de... Ops. És mivel tényleg, hogyha így csinálom, sőt nem is fejjel lefelé. Így, megvan, így fogom. Ha? És akkor így hogy jönnek ki az emberké? Aha, így is kilövi őket. Ok. És mi van, hogyha... Lefele rakom és úgy gyújtom meg. Akkor hogy lövi ki? Akkor felemelkedik a cucc, hogy... Vagy...
Állj meg így, így, így. Aha, akkor így maga alá lövi, magába lövi. Eloltalak számokkal titeket. Na, meggyulladt az internet. Ég az internet, uram isten! Oké. Ne, sajnálom, meghalt az internet, úgyhogy kénytelen vagyok ezt a videót is befejezni, mert hát internet nélkül nem lehet tovább játszani és YouTube-ozni. Úgyhogy köszönöm, hogy megnéztétek a videót, és hát jó Little Infernózást nektek is. Sziasztok!